Bizonyos értelemben a magyar politika már régóta erőszakos, illetve erőszakra buzdít. Az erőszak az nagyon sokféle lehet. Van egy mentális erőszak, egy lelki erőszak. Tehát a lelki erőszakban a magyar politika majdnem verhetetlen lett. Tehát Európában az egyik legerőszakosabb. Brutálisan erőszakos. Én egy olyan országban nőttem fel, és most is ott dolgozom, ahol az erőszak az tud sokkal fizikaibb lenni. Olaszországban ilyen 2006. október 23-ából nagyon sok volt az utóbbi 50-60 évben. Tehát legalább 50 ilyen eseményt tudnék felidézni. Viszont a magyar politikai hangulat teljesen toxikus. Még toxikusabb talán, mint az olasz, és ez a toxikusság ez felülről árad és felülről irányított. Ez a nagy különbség. Részben egy alulról jelentkező valami, de ez jóval inkább egy felülről irányított folyamat, amire van fogadókészség alul.